országba élt egyszer egy hókirálynő, és sok-sok apró hótündér. A jégpalotában, ahol éltek, télen nagy volt a sürgés-forgás. Ilyenkor bizony nagyon sok dolguk volt a kis hótündéreknek. Az ő feladatuk volt, hogy beborítsák a földet hóval, és szemnél szebb hófehér mintákat találjanak ki. Hópozik az úton, csend, csörög a szám. Hó borult a rétre, hó csillog a fán. Vihár, puhán, hullahó, cikkés csillett tóholó, szikázó, sápasztó, fehér időket hozó. A jégterembe ültek, rajzolgattak, tervezgettek, vagy épp hintették a földre a havat. Hócsillagok szállnak, bújj ki fényes nap, varázsolja a földre hóvirágokat. Csak egy hótündérke nézegetett szomorúan az ablakban, arról álmodozott, hogy csak egyszer, csak egyetlen egyszer, hadd mehessen le a földre az emberek közé. Kedves hókirálynő, annyi szépet látok a földön ilyenkor karácsony környékén. Engedj le az emberek közé, hadd sétálhassak közöttük. Mindenki olyan boldog, mindenki olyan vidám. Olyan jó lehet a földön élni. Így csak unatkozom, csak rajzolgatok, csak havat szórok. Már annyira szeretnék valami más csinálni. Na jól van, menj az emberek közé, de meglátod, ott sem mindenki boldog, ott sem mindenki vidám. De 3 nap múlva gyere vissza, mert különben soha többé nem térhetsz vissza hozzám. Mondd ezt a varázsigét 3-szor. Hópihe, szállj de, legyek ott, ahol menni akarok. Mikor vissza akarsz jönni, akkor is ugyanezt a varázsigét mond. Ne feledd, 3 nap. Ha letelik a 3 nap, a földön kell maradnod, soha többé nem térhetsz vissza hozzám. Babává válsz. De ezt a kis hótündér már nem hallottam. Már hallottam is a varázsigét. Hópihe, szállj ide, legyek ott, ahol lenni akarok. Egyre hosszabbak az esték, sötétek a hajnalok, és az utcákra leköltöznek vendégváró csillagok. Nagyobbnak a házak, utcák, nyüzsög még a forgalom, a vasárnap éjszakánként gyertek ül az asztalon. Nőledél álomján, hó kerül az ág közt, karácsonyi ünnepe, lépeget a fák. Én is lát, hóba lépegetnék, ha a jeges táj fölött karácsony lennék. Hó fölött ég alatt nagy könyvből dolgolnék, fehér ígben mezit jár, a karácsony volnék. Tejfehér lett a világ, hófette régi út. Nem látszik most merre fut, táncot jár a gyertyafény, a csodák titkos éjjelén. Karácsony van, jöjj velem, hozzád száll az énekem. Hófehér álomszáll, szobák mint titok jár, a fák alatt ajándék. Minden szívben jó szándék, táncot jár a gyertyafény, a
a csodák titkos éjjelén. Sétálgatott, nézelődött, csodálkozott, hogy mindenki nagy csomagokat cipel, hatalmas fenyőkkel visznek a lakásokba. Az első és a második nap nagyon gyorsan eltelt azzal, hogy bámészkodott, ismerkedett az emberek lakta világgal. Mielőtt visszamegyek, játszok egy kicsit a gyerekekkel. Ők mennyivel jobb játékot játszanak, mint mi a Balatonban. A gyerekek kíváncsian nézték hófehér ruháját, sapkáját, csizmáját, kabátját. Az egyik gyerek elkiáltotta magát. Úgy nézel ki, mint egy habcsó. Hogy akarsz játszani ilyen ruhába? Habcsó, habcsó! Mi nem szoktuk bántani egymást a palotában. Ahogy sétálgatott, megpillantott két kisgyermeket, akik a játékból kirakadt ellen nézelődtek. Az egyik szomorúan így szólt. De jó lenne egy ilyen babát kapni. Nézd, milyen gyönyörű a ruhája, olyan, mint egy tündér. Csillagjáték, kibolton volt egy üstjámló, hófelgek, fodrán ülve, daholnak az angyalok. Szálljatok le, karácsonyi angyalok, zörgessetek máma este, minden kicsi ablakot, palotába és kunyhóba, nagy örömmel vigyetek, boldogságos ünnepet. Szálljatok le, karácsonyi angyalok, zörgessetek máma este, minden pici ablakot, palotába és kunyhóba, nagy örömet vigyetek, boldogságos ünnepet. Úgy látszik, nem mindenki kap olyan nagy becsomagolt dobozokat. Milyen jó azoknak a gyerekeknek, akik karácsonykor kapnak ajándékot. Szóval igaza volt a királynőnek, a földön nem mindenki boldog, nem mindenki vidám. Valakinek nem jut karácsonykor ajándék. Ment a két gyermek után, hazáig követte őket. Egy kis házba mentek be, és náluk nem hatalmas fenyő volt feldíszítve, mint a többi házban, hanem néhány fenyőágacska volt egy vázában, és azon néhány papírdísz. A gyerekek gyertyát gyújtottak, és szüleikkel karácsonyi dalokat énekeltek. Láttak, hogy így is nagyon boldogok. Tudom már, hogy fogok örömet okozni ezeknek a gyerekeknek. Tudom, ha nem megyek vissza a palotába, mikor letelik a 3 nap, örökre a földön maradok, és egy hófehér ruhás, sapkás, csizmás babává válok. Pont olyannal, ami erről a két gyermek álmodozott. Már csak néhány perce volt, de nem mondta el, hova néz ki. Becsöngetett a házba. A gyerekek kiszaladtak megnézni, hogy vajon ki csöngethet ilyenkor. Csodálkozva látták, hogy az ajtóban egy gyönyörű, hófehér, bundás, sapkás, csizmás baba áll. Pont olyan, amilyen szerettek volna. Lehalkul a város zaja karácsony estére, melengeti a lelkünket a kis gyertyák fénye. Megszületett a szeretet, lelkünkben állapot, hogy a fáradt embereknek hitet reményt adjon. A hitet és öröm járja, rengje át a szép est, verján tanyák minden szívben, szeretet és békesség.